2 héttel ezelőtt Mikulás csomókat gyűjtöttünk, magánemberektől, iskolától, cégektől, és ezekből a csomagokból ma vendégül láttunk, és a télapó megajándékozott már körülbelül 100 gyereket. Egy villás reggelivel kezdődött a mai nap, amit a cukrászda, illetve a személyzet segítségével az önkéntesek mi készítettünk el, és mi szolgáltunk fel a családoknak. Majd arcfestést kaphattak a gyerekek, illetve ma délután lesz egy ételosztás, amire a gyerekek segítségével mézes kalácsot gyártottunk.